Mindenkit üdvözlök itt a Baloldali Fesztiválon újra, és aki most következik, az valószínűleg nem kell bemutatnunk. Erdős Virág költőnő következik. És ne ijedjetek meg, én nem fogok vele beszélgetni, hanem szintisztán csak őt kell hallgatni, nem, és nem bánjátok meg. Előadja a verseit. Ami prózai információ az az, hogy hozott néhány énekelt verset lemezen, azt megvásárolhatjátok ott a könyvesboltban, és aki szeretné, dedikálhatja a költőnővel. Hát jó szórakozást kívánok! Jó napot kívánok! Most kiderült, hogy szavalni állva szokás, azt most hallottam itt a technikus úrtól. De egyébként erről egy nálam sokkal nagyobb költőnő írt egy novellát, ezt a figyelmükbe ajánlom. Verset állva az a címe, és Tóth Krisztina írta. Szerintem nem feltétlenül kell verset állva mondani, akár még fekve is lehetne, de most én itt üldögélek. Igazából én egy kicsit kérettem magamat, mielőtt idejöttem, de ennek egyedül csak az volt az oka, hogy én mostanában már nem írok olyan verseket, amik ilyen nagyon felolvasásra valók, úgyhogy én most a tavalyi kötetemből van egy ilyen gyűjteményes kötetem, abból fogok felolvasni verseket. De még legelőször pedig azt szeretném elmondani, hogy tavalyról azt a hírt kaptam, hogy ott itt felolvasásra került egy vers, mintha azt én írtam volna, de azt nem én írtam, ami úgy kezdődik, hogy szóljatok, vagy szóltam, hogy nem tudom, jönnek a fasiszta celebek, vagy nem is tudom, azt hiszem, hogy valami ilyesmi elsősorra van, és az Király Gábornak a verse. És hát ő Király Gábor, én meg én vagyok, csak hogy ez ilyen furcsa egybecsúszás történt valahogy az interneten, ahol ezt ő megjelölte, hogy ezt az én egyik versemnek az inspirációja nyomán írta ezt a versét, és igazából még az sem derült ki számomra, hogy melyik versnek a vers hathatott rá, aminek a nyomán megírta ő a saját változatát, de van egy Szóljatok Léci című versem, úgyhogy most felolvasom azt, hát ha az volt, aminek a nyomán az ő verse született, de mondom, ez egy másik vers és egy másik költő. Akkor ezt most felolvasom, és utána pedig 10 verset választottam ebből a Hátrahagyott Versek című kötetből. Akkor most először legyen az a nem Király Gábor vers. Szóljatok, Léci! Szóljatok, Léci, a fővárosnak, meg a vidéknek, szóljatok, Léci, a budiknak is, meg a bidéknek, Adinak, Mixátnak, Móricnak is, meg a rokonoknak, szóljatok, Léci, az összekuporgatott kuponoknak, szóljatok, Léci, a csúnyáknak is, meg a szépeknek, kirúgott mankóknak, lesajnált kerekesszékeknek, bedöglött hűtőknek, lomtárként működő fagyasztóknak, szóljatok, Léci, a kevéssé tudatos fogyasztóknak, szóljatok, Léci, a moháknak, zuzmóknak, harasztoknak, nagyokat álmodó, szegény kis átbaszott parasztoknak, szóljatok, Léci, a szomorú, leltári gerebjéknek, lefoglalt kaszáknak, lehasznált nemzeti erekjéknek, cicázó tollaknak, 100 éve kuncogó krajcárnak, szóljatok, Léci, a tájegység igazi arcának, szóljatok, Léci, a bennetek lakozó szörnyeknek, elfojtott vágyaknak, eladogatott könyveknek, kizökkent időnek, szédítő tempóban illanó mának, szóljatok, Léci, a feltöltőkártyás villanyórának, szóljatok, Léci, a kezdettől büntiben levőknek, félretolt asztalnál műanyagtányérból evőknek, lecsekkolt kukának, simmellől felszedett deknek, szóljatok, Léci, a ravaszul rászedetteknek, szépelgő szenteknek, örökké ájtatos hiúknak,
fiúknak, szóljatok léci a máséból tékozló fiúknak, némáknak, kiket a vétkesek szó nélkül lealáznak, veszetteknek, akik fejben már veszettül ratatáznak, szóljatok léci a régmúltból felsejlő árnyaknak, veszélyes lejtőn a maguktól moccanó tárgyaknak, csalók a hangoknak, bárkinek bármit is beszélnek, szóljatok léci a bensőnkből vezérlő vezérnek, helyettem, helyetted, helyettük másokért gürizőknek, a magukat áltató folyton dontvörizőknek, szorgos kis rímekkel magukat szedáló költőknek, szóljatok léci a mobiloknak, meg a töltőknek, hívásra váróknak, dühükben dühötten fröcsögőknek, szóljatok léci a saját kis bajukkal pöcsölőknek, hősnek és hülyének, embertelennek és embernek, szóljatok léci most nekik is, akik még nem mernek, bariknak, akik még mindig azt bégetik, nem még. Szóljatok léci, hogy most kéne szólni, hogy elég. És akkor most 10 verset felolvasok ebből a tavalyi kötetből. Akkor legyen most itt a váltás jegyében az átváltozó művészdala az első. Az átváltozó művészdala. Vezd le a sapidat, és vezd le a sálad, vezd le a kezedet, és vezd le a lábad, vezd le a kerted, és vezd le a kereked, vezd le a párod, és vezd le a gyereked, vezd le a nevedet, és vezd le a rangod, vezd le a szemedet, és vezd le a hangod, vezd le az örömöd, és vezd le a harcod, vezd le a bőröd, és vezd le az arcod, vezd le a híred, és vezd le a béred, vezd le a húsod, és vezd le a véred, vezd le az ereid, és vezd le a beleket, vezd le a te benned, tekergő tereket, vezd le a szíved és vezd le a májad, vedd fel a helyeden, támad tájat, vedd fel a sarkot és vedd fel az ívet, vedd fel a ritmust és vedd fel a rímet, vedd fel a tested és vedd fel a tollad, vedd fel a napot és vedd fel a holdat, vedd fel az eget és vedd fel a szárnyad, vedd fel a sapid és vedd fel a sálad. Most egy kevésbé gyerekeknek való, úgyhogy most fogjátok be fületeket. Két kislány üldögél, úgyhogy bocsánat tőlük. Édes hazám! Édes hazám, hadd ülök az öledbe, minden búmat, bánatomat feledve, sose hagyj el, mindörökre velem légy, mit számít, hogy nem vagyok még 14, bóklászom a vadregényes tájaidon, nem ütközöm meg a titkos vágyaidon, és ha egy kis szeretetet kiharcolok, azon se kell paráznod, hogy befalcolok, szívem minden melegével leszoplak, az okosok úgyis mindent beszopnak, ugyan minek futnék meg, hát hova is, magyar vagyok, még ha félig roma is. Igény szerint kiköpöm, vagy lenyelem, mégse ingyen pusztítom a kenyerem. Ünnepnapon csoki, ropi, kóla, édes hazám gondoskodik róla. Nem izgat föl engem már az isise, szaladgáljon oda csak a pisise. Nincsen annál alaposabb honismeret, mint amit a magam bőrén megismerek. Házunk előtt folyik el a kanál is, akkor szép a szerelem, ha anális, felkínálom minden rejtett zugomat, ráadásul legkisebbik hugomat. Önként vagyok veled nanád dalolva, még ha nem is járunk összekarolva, nincsen ebben semmi extra áldozat, mindig van egy egyel durvább változat. Kiülök a Duna-Tisza közére, kivezérel az én szívem vezére, bár ne lenne rajtam ez az émeigés, üzletszerűbben menne a kéjelgés, nem kell tőlem féltened a tárcádat, tessék, itt van, mutatom a bárcámat, tiszta vagyok, mint a vízbe fulladás, bár van egy kis kismedence gyulladás. Édes hazám, legkedvesebb kliensem, szép vagy jó vagy, másnak nem jut ilyen sem. Áhítattal suttogom a neved is, csókolom, ha elejár a kezed is. Ha megnövök, úgy kell nekem eladnak, rám se néznek, inkább tovább haladnak. Akad másik az ilyenek helyébe, némi ellenszolgáltatás fejébe. Dongó darázs dolgozik a virágom, nincsen ennél klasszabb hely a világom. Ha vigyázok, nem is nagyon ér baj, vagy a rendőr viszel, vagy a vérbaj.
édes hazám, hadd legyek a himnuszod, hadd fényezzem tovább fényes nimbuszod, amennyire csak a szitu engedi, szeretném a dicsőséget zengeni. Hol? Még egy mondat. Az alcíme. Borsodban és Fejérben, a kólában, a kenyérben, az ólakban, a tévében, a gyávanyulak évében, a visszajátszott bakiban, a csúszdára kent kakiban, a ráddudáló kocsiban, az eldünnyögött bocsiban, a hamis gulyás ágyuban, a füligérő kátyuban, a felkelő naplázában, a terroristák házában, a milliárdos tenderekben, bennük meg az emberekben, sok kis undok alakban, a legsivárabb barakban, az aluljárók rendjében, a pénzmozgások trendjében, a foghiányos fogsorban, a bocsánatos offshoreban, a szem alatti ráncban, folytatódó láncban, Ernőben és Erzsikében, itt ebben a versikében, mindenféle bigyóban, a rozéban, a pinyóban, a sumér magyar cégben, a szabjában, a szépben, a lazac krémes sushiban, a krokodil húsiban, a nemzeti színpántlikában, masírozó bácsikában, kissegében, nagy bajomban, kínálkozó alkalomban, majdnem minden tekintetben, szerényen, de szeretetben, dóban és tímben, ebben a rossz rímben, a nagy kislányos ruciban, a szerető apuciban, a napszámban, a szünetben, az éti csiga szüretben, a barmok közt egy csacsiban, az üres tészta vacsiban, a bankban, meg a Balkánban, a saját dühött falkánban, a kis Salétrom utcában, az ottaniak cuccában, a lábra kapott szemétben, a járókelők szemében, a kiszuperált rabiban, a lenullázott szabiban, a földre vetett ágyban, Isten tudja hányban, a nézdben, meg a nosban, minden ilyen fosban, az inkriminált szavakban, a privatizált tavakban, a bűnben és a bírában, a kortárs magyar lírában, a falra festett C-ben, az Árpád medencében, a könyörtelen logikában, ifjabb csorba Robikában, egyetlen egy mondatban, berobbanó oldatban, a fuzárium toxinban, a nátriumhidroxidban, a zömében, a lélekben, felszívódó méregben, ezeknek a vérében, a garázdaság tényében, a legjobb magyar márkában, a gyereknek a zárkában, a tejben, mézben, mannában, minden édes annában, a rendszerint a déliben, éjszakázó néniben, a békés boldog családban, a kihűléses halálban, a fullos fűtött garázsban, az egész baszott bagásban, a tűrésben és tagadásban, menésben és maradásban, baba kacagásban, meg egy csomó másban. Valamiért bejelöltem, ha van egy országot, de az már annyira nagyon sokszor elhangzott, de akkor most már tartom magamat ehhez. Van egy ország, abban is vannak csúnya szavak, igen. Újra, fülbefogás. De aktuális újra, ez egy népszavazás margójára, ez az alcíme. Ezt annak a népszavazásnak a margójára írtam, ami az én lakó kerületemben volt 2011-ben, ahol először pendítették meg azt a gondolatot, hogy a hajléktalanságban élőket lehessen kitiltani bizonyos területekről, és lehessen őket büntetni azért, amiért nyomorúságban élnek. És hát ugye azt látjuk, hogy ez a folyamat mostanra betetőződött, és most már az alkotmányban szerepel egy erre vonatkozó tiltott mondat, ami szerintem elég nagy gáz.
Van egy ország, ahol lakom, semmi ágállógó flakon, van egy város, ahol élek, ahány testép, annyi lélek, ahány lélek, annyi lom is, utcára tett fájdalom is, itt egy kis ágy, jaj de édi, ott egy ülve alvó dédi, kibelezett öreg szekrény, arcokat befutó repkény, bontott ajtó kilincs nélkül, földön futók bilincs nélkül, állaposztos, mint a nátszál, bokáig lerohadt lábszár, itt egy szép könyv, ott egy labda, ez még borde, ez már abda, nem az összes, csak a nagyja, aki tűri, aki hagyja, aki tűrte, aki hagyta, nem az összes, csak a nagyja, vasárnap volt, ahogy mindig, felöltöztek, ahogy illik, csupa dolgos, derék polgár, egy se ruszin, egy se bolgár, olyan szépek, hogy az csuhaj, egyik bérlő, másik tulaj, kitűnőre szerepeltek, álmukban sem szemeteltek, nem engedték hosszú lére, elindultak a misére, kukákat se borogattak, kutyákat se kurogattak, mise után leszavaztak, bezabáltak, be is basztak, pöri voltán isler is, jól lakott az Isten is, nem az összes, csak a nagyja, aki tűrte, aki hagyta, aki tűri, aki hagyja, nem az összes, csak a nagyja, rajtam is múlt, rajtam múlt, tegnap kezdődött a múlt, elkezdődött vége van, borzalom és béke van, semmi ágállógó flakon, van egy ország, ahol lakom, nevez nevém, szolgáld vakon, ma még bölcső, ma már vagom. Mondom, hogy ilyen józsefvárosi vagyok, tehát csak hogy ez a bizonyos népszavazás is ott zajlott, és ez a szöveg, ez kicsit Józsefvárosról akar szólni, az a cím, hogy józsefvárosi szelfik, és az a cím, hogy vagyok, aki vagyok. Madárnak kád vagyok, buzgó kis gyomoknak itóka, elsüllyedt kapukulcs, dobozos sörről a nyitóka, elgázolt szandál, ki pultos lány szeretne lenni, szaundra gyűjteni, hétvégén mekiben enni, gurulós bőrönben utazó éltető hulladék, kirobbant nyál vagyok, tüntető altesti váladék, vehető jel után kutató kényszeres tekintet, kotona földön egy tag, aki előre beintett, Silent Hill karakter vagyok, egy bebukott küldetés, megunt vagy feleslegessé vált kezdetű hirdetés, utcácskák mocska, ki jogról meg sotéről álmodik, vidéki rokon, ki nem jut el sejétől sámodik, játszótér rendje, de úgyis, mint egymással bánás, felázott paplan, egy fekhelynyi darabos hányás, büntető szökőkút, elcsúszás rettentő veszélye, parkőrök hazája, közterületisek szeszélye, hiányzó hinta, egy körömmel széttegelt mászófal, fájdalmas anya, egy ordítva libikókázóval, rühes kis béka, ki hiába löki, hogy kelep, szürke és otthonos, színes fémát vevő telep, alu és rész vagyok, szabad és szigetelt légvezeték, súlyommal hajtom a teremtés bedöglött gépezetét, feláras vaslábas helyett csak egy nyúzott kábel, minden kis faszopó úrhatnám Káinnak Ábel, há-há-há vagyok, a kikúrálhatatlan hebegés, nem embernek való súlyok közt fél óra lebegés, beszakadt rámpa, az élet ez úgy ámblok béna, oszlopra ráolvadt kuka egy szétrobbant véna, más világ vagyok, a más baja, hepája, éce, 2000 év után kiérdemelt külön véce, gyanús kis pukli a járdám, egy problémás anyajegy, kislány, ki elindul világgá, szétnéz és hazamegy, letakart sebb vagyok, aszfaltfolt hátán, szebb jövő, közműves vályokház Szent Márton kátán, kidobott pénz vagyok, szeméttel feltöltött murva, szobalány Grandchester Village
Zürichben, Zürichben kurva, Night of the Living Dead remake-ből kiszökő szembeszél, szólásra nyíló száj vagyok, még bekussol, nem beszél, szivárgó szatyor, egy kék bomba, amit majd elhagyok, basszus a fülben, a lábdob, hogy vagyok, aki vagyok, indázó drótok, egy városnyi robbanó szerkezet, üzi a falon, én tudom csak, hogy honnan érkezett. Dühös kis romokból vagyok, a szépülő tanyátok. Folyt köv, most annyi, hogy anyátok, anyátok, anyátok. Furcsa, hogy itt egymás után keletkeztek versek, aminek a kifutás mindig egy káromkodás, úgyhogy bocsánat, de hát ettől nem véletlen, hogy ez így alakult. Most egy Én Bódvalenkém című vers következik, ami saját élményeken alapul. Az a címe sajnos, hogy hulladékkezelés. A ház mögötti lomhalom, a betemetett derítő, a kerítésre teregetett szarrámosott terítő, a harci kutya kölyök, aki feladta a harcot, a házszám, amit valaki a vakolatba karcolt, a küszöbön egy kicsi darab, égett szélű vakaró, a budi, meg a budi elé kilógatott takaró, a nap, ami a túlon túl is fel kell minden nap, a mosogató tálca, ami fölött nincsen csap, egy egzotikus fehér folt, egy csempesor és ennyi, egy arc, amin a száj fölött az orr helyén nincs semmi, egy bontott tégla, pont a csonka kályhaláb alá való, a nagyságoségtól lepasszolt rommá használt tálaló, a gipszangyal, a vattanyól, egy régi furcsa páros, a vitrínben egy nagyon-nagyon öreg piros lábos, a lehet nem lehet, a lehetne, de nem szabad, a mennyezetről belógatott bioszolár lett szalag, egy talpalatnyi PVC, hogy felfogja a koszt, egy más világból átcsiringelő Family Frost, egy ötlet, ami jónak tűn, de rögtön semmivé lett, egy elsötétült képernyő, az esti édes élet, a család, ahogy áll a szatyor adomány körül, varjuk, károk, baba sír, az ember szív örül, vagy vedd a végső depriváltság nulladik fokát, a fürdőkádként funkcionáló szelektív kukát, a monogrammos zsenília kilépő helyett, az oldalán a műanyagba gravírozott jelet, a jelet, ami praktikusan arra hivatott, hogy szisztematizáljon minden fontos adatot, s némiképpen árnyalva a procedúra fényét, jelezze a központnak az ürítés tényét. És akkor most jön egy, ami meg egy miskolci élmény, ez a, volt a számozott utcáknak a zemlékére tulajdonképpen, igen, amiknek a helyén most már alig áll egy pár ház, nem régen voltam ott. Katalinka szájá. Katalinka szájjel jönnek, sóskútba tesznek, onnan is kivesznek, kerék alá tesznek, onnan is kivesznek, nem szólnak, de ahogy néznek, leforráznak, kiveséznek, diszkréten és szeliden, követnek a peniben, nagy fogásra hajtanak, folyton szemmel tartanak, szebb napokon ketten, hárman, csatlakoznak rád a spárban, észrevételt tesznek, számításba vesznek, ügyelnek rád minden téren, benne a boltban, kinn a téren, szorítják a tasiukat, hergelik a pasiukat, bevállalják, amit bírnak, ránézésre rendőrt hívnak, csak a baj van te veled, és nem bírják a keveredést, lépéseket tesznek, kezelésbe vesznek, hirdetik az okosságot, rühellik a rokonságod, egy-két székkel odébb ülnek, szebbet és szőkébbet szülnek, védtelenné tesznek, gondjaikba vesznek, nem tűrnek, de tolerálnak, arányokról delirálnak, rosszalják a cukros cumit,
kiszúrják a kopott gumit, büntetnek és feloldoznak, felnyomnak és leorkoznak, lenegróznak, lefekáznak, dögevőznek, dakotáznak, nem is szabadkoznak, lekátrányosoznak, alát tesznek, eléd állnak, szeretettel szegregálnak, ha produkálsz rassz jegyeket, felejtsd el a klassz jegyeket, kilátásba helyeznek, pecsétet is szereznek, egymásra is fújnak hát még, csak egy lépést lépnek hátrébb, csak egy kicsit keménykednek, szebb jövőben reménykednek, ígéretet tesznek, csuda dolgok lesznek, felejtsd el a búta depit, szedheted a papír zsepit, futja majd a vakaróra, igény van útkaparóra. Ajánlatot tesznek, használatba vesznek, nem vállalnak kezességet, formálják a közösséget, ítélnek és ítélkeznek, beszólnak és letegeznek, nem számít, hogy lejt a pálya, lemennek a legaljára. Azt hitted, de tévedtél, kell nekik az élettér, épp eleget barátkoztak, megjelöltek, megszámoztak, itt az idő végső soron, tetemváron, hideg soron, nézd az égő porondot, sok kis geszti bolondot, spiccesek a bortúrától, írtóznak a tortúrától, egy-kettőre lezavarják, hogy a rendet ne zavarják, igazságot tesznek, elégtételt vesznek, nehéz az emberré válás, eddig tartott legyél hálás, Katalinka szájjel jönnek, sóskútba tesznek, onnan is kivesznek, kerék alá tesznek, onnan is kivesznek, imhol jönnek, öltöny, mazda, mi meg itt a térdig gazba, kisemmizve, beárazva, Katalinka húzza faszba. Akkor most, bocsánat, csak egy kicsit össze vannak itten keveredve a dolgok. Most egy... elkeveredtem. Most egy nem rímes verset olvasnék fel. Az a címe, hogy nem. És ez egy... egy törvénymódosítási javaslat margójára, az a címe, de most már ezt is meg lehetne változtatni, és lehetne az akár az alcíme, hogy egy alkotmánymódosítás margójára. És akkor itt újra arra a bizonyos mondatra utalok, ami most került bele az alkotmányba, hogy a közterület életvitelszerű használata tilos. Nem. Nem te vagy a sürgető kérdés, nem te vagy a szembeötlő jelenség, nem te vagy a zavaró tényező, nem te vagy a megoldandó probléma, nem te rontod a levegőt, nem te rontod az utcaképet, nem te ijeszted el a turistákat, nem te botránkoztatod meg a járókelőket, nem miattad kell kitenni a táblát, nem miattad kell felszerelni a rácsot, nem te jelentesz fenyegetést, nem te jelentesz kockázatot, nem te veszélyezteted a közrendet, nem te veszélyezteted a közbiztonságot, nem tőled kell félteni a közvagyont, nem tőled kell félteni a közegészséget, nem tőled kell megvédeni a kulturális értékeket, nem tőled kell megvédeni a világörökségi helyszíneket, nem tőled kell megtisztítani az aluljárót, nem tőled kell megtisztítani a felüljárót, nem téged kell kitiltani a gyermekjóléti intézmények 100 méteres körzetéből, nem téged kell kitiltani a közoktatási intézmények 100 méteres körzetéből, nem téged kell kitiltani a Blaha Lujza térről, nem téged kell kitiltani a Kossuth Lajos térről, nem a te tartózkodásod jogellenes, nem a te tartózkodásod szabálysértő, nem neked kell mentegetőznöd, nem neked kell szedelőcködnöd, nem ellened kell fellépni, nem ellened kell eljárni, nem te vagy az elkövető, nem te vagy a bűnös, nem te vagy útban, nem te vagy szarban, nem neked szól az utolsó utáni figyelmeztetés, hogy az életvitelszerűen és visszatérően és folytatólagosan és bűnszervezetben és különös kegyetlenséggel bitorolt közterületeinket fél másodpercen belül hagyd el.
akkor még kettő. Nézzétek. Nézzétek, ha bírjátok, én nem erőltetem, előttünk egy középkorú, jól táplált tetem. Körülötte csend, amerre ment, alatt a térkő, bőre itt-ott szederjes, a nyálka hártya vérből, termeiben sok a vendég, öltönyök és frakkok, belfelszínén szürk és fehér, messzesedő plakkok, vérfanokból élő pajzs a pulpitus körül, a meccés lapról bőséges, de híg savó ürű. Kint a turbótranszporterrel száguldó idő, bent a puha, pihe, párna, tapintatú tüdő, elméjében már leszállt, és kiépült a menny, érintésre megremeg, és felfakad a geny. Az arányszámok biztatók, a kilátások szépek, a kamra kissé tága, pitvar, üregei épek, az államháztartás is pompás magántakarék, szikével még nyerhető egy kevés kaparék, s míg a zsír az állományban felszaporodik, a klinikáktól egészen a stadionokig, s környezetét beszűri az idegen szövet, még eldöntheti helyese, ha közéjük lövet. De bármilyen nagy dolog is a munka, amit végzett, a korpuszán már 10 körömmel írva van a végzet, szegény embert vacsorázott kenyérrel, de most ráfázott és véres torkán fennakadt a rost. Lesújtott a törvény, amit magának kreált, a rigor mortis láthatólag testszerte beállt, kezéhez még sűrű, sötét alvadék tapad, de a nyelvgyök szabad. Csak most az utolsó. Ez. Ez nem az a vers, amire 1000 éve gyúrunk. Ez nem az a vers, ami már általunk szól rólunk. Ez nem az a vers, ami úgy pánk, hogy közben időtálló. Ez nem az a vers, amitől felrobban a világháló. Ez nem az a vers, amitől leszakad a födém. Ez nem az a vers, ami átragyog a múlt ködén. Ez nem az a vers, amivel már előre számolnak. Ez nem az a vers, ami majd beolvas a kánonnak. Ez nem az a vers, amiről álmodoznak a nagyok. Ez nem az a vers, amire rámozdulnak a fanok. Ez nem az a vers, amivel jól be lehet fűteni. Ez nem az a vers, amivel hurkát lehet tölteni. Ez nem az a vers, amiből azt kap, aki kér. Ez nem az a vers, ami a mindenséggel mér. Ez nem az a vers, amiből másoknak is jutni fog. Ez nem az a vers, amit egy egész ország tudni fog. Ez nem az a vers, amiben minden fogunk férni. Ez nem az a vers, amiben jó dolog lesz élni. Ez nem az a vers, amit majd beültetünk magukkal. Ez nem az a vers, amit majd elvihetünk magunkkal. Ez nem az a vers, amitől felpörög a pulzus. Ez nem az a vers, amitől berosál a kurzus. Ez nem az a vers, ami a bátor kiállásra int. Ez nem az a vers, amitől erősödik a forint. Ez nem az a vers, amihez nem kell külön körítés. Ez nem az a vers, amitől leomlik a kerítés. Ez nem az a vers, ami 100 évente van egyszer. Ez nem az a vers, amitől összedől a rendszer. Ez nem az a vers, ami pont elibe talál. Ez nem az a vers, amiben megáll a kanál. Ez nem az a vers, ami már épp eléggé banális. Ez nem az a vers, amitől élhetőbb a halál is. Ez nem az a vers, ami majd átrepít a sírom. Azt még csak most írom. Akkor nagyon szépen köszönöm. Egy ráadás. Akkor egy ráadás a közönség kívánságára. Biztosan nagy okosokat, az már kijön a könyökünkön. Sok-sok nagy okosok. Ja, hogy két könyökünk van, ezért akkor legyen a... Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen, mi közülünk ma, holnap, és ki legyen. Ki legeljen penneágyon rozmaringos melfilét, ki pecázza kukából a halolajos kifliét.
kinek legyen friss levegőn tartózkodni ideje, kinek teljen karcinogén cuccokkal a tüdeje, kirágja a Café Picard mascarpone és pitéjét, kimossa a Szent Iványi nagyságoség bidéjét, kinek kelljen éjjel-nappal folyton folyvást igyekezni, kit lehessen kapásból és szemtől szembe letegezni, ki ne jusson ötről hatra, kinek fussa futópadra, pulára, meg balira, kit vegyenek palira, kinek legyen hobbia a népi magyar hagyomány, kinek jusson másfél bála angol pólya adomány, kinek bocskor, rámás csizma, cifra mentek kacagány, kinek jusson, miért is jutna, szar se jusson, ha cigány. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma, holnap, és ki legyen, kirakja ki karrarai márvánnyal a klotyóját, kinek pakoltassák ki a pénztárnál a motyóját, kizúzzon ki Rómába, hogy láthassa a piétát, kinyomassa ezerrel a déli gyümölcs diétát, kimerengjen el egy régi feudális szokáson, kitérjenek előbb-utóbb kisebb bolti lopáson, kinek legyen ad abszurdum reklamálni mersze, kimerjen a jogaiért kiállni, na persze, kinek legyen dilie a kuszkusz meg a falafel, kipróbálja nem feladni, végül mégis adja fel. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma, holnap, és ki legyen, ki költözön proliszaktól fuldokolva Budára, ki költse egy komplett pesti panel árát Dudára, ki ápolja klinikán az egészséges körmét, ki válaszol rövid utat, ki pedig a görbét, ki lásson a Honvesz Travel irodával világot, ki álmodjon zöld fű közé piros-fehér virágot, ki ültessen minden kerti törpe mellé tuját is, ki adja az ártatlan, de hogyha kell a buját is, ki rendeljen ülőbútort magának a neten, kik lakjanak egyetlen egy fél szobába heten. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma, holnap, és ki legyen, ki utazzon még a világ végére is kocsival, ki tudjon le minden bajt egy odavetett bocsival, ki vegye a nyakába egy papucsér a plázát, kinek vigye el a bank a vakolatlan házát, kinek legyen párnája a húgyos sáros aszfalt, ki foglaljon négy szemére ablak mellé asztalt, kinek legyen jelszava a részvét és a szeretet, kinek kelljen beszerezni tüdőszűrő leletet, ki kerüljön révületbe Csaba testvér szent szavától, ki kelljen ki magából egy utastársa testszagától. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma, holnap, és ki legyen, ki járkáljon házastársi javallatra botoxra, kit vigyenek akarata ellenére detoxra, kinek kelljen másnap délig étlen szomjan kibírni, kit lenne szép most azonnal puszta kézzel kinyírni, kinek hozzon télapócska sárga rézzel teli zsákot, ki hordja ki lábon, hol a tüdőgyuszit, hol a rákot, kinek legyen igénye a könyvre, meg a mozira, ki próbáljon belógni egy kultúráltabb slozira, kinek kelljen nap mint nap a vágóhídig blitzelni, kinek legyen láthatólag kedve most is viccelni. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma, holnap, és ki legyen, kinek legyen névre szóló szekrénye a gelásban, ki aludjon álmában egy jó kis fűtött garázsban, ki nevezze komenista fertőnek a dagályt, kinek sértsen már a puszta létezése szabályt, ki akarja hóban fagyban kivárni a sorát, kinek kelljen teleszájjal dicsérni a borát, ki húrcolja fel alá az interspáros batyuját, kiátkozza el a saját sose látott anyuját, kifeküdjön hol itt, hol ott, mint a kilőtt állat, kirándítson haladtában, szemlesütve vállat. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma, holnap, és ki legyen, ki csinálja új kecóját trendire és takarosra, ki próbáljon mindenáron bejutni a fapadosra, ki locsoljon kurvazié konyakot a kivire, ki gondoljon tehetetlenül,
kegyetlen haraggal a gyivire, kitegye le egyik percről másikra a piát, kipróbálja kivenni a lelencből a fiát, kilomizzon kisbiciklit, dínókat, meg törpöket, kiugassa le az undok játszótéri kölköket, kilássa a sajátját, a más ölében csicsikálni, kipróbálja magát minden karácsonykor kicsinálni. Na most akkor mondjátok meg, nagy okosok, mi legyen, ki ne legyen mi közülünk ma, holnap, és ki legyen, kinek legyen tiszta sor, hogy haladás vagy haza, kinek legyen úgy, hogy többé ne mehessen haza, kit várjon a boldogság kék tengerén egy bárka, kit viszont a Vácrátóti köztemető árka, kinek jusson éppen elég hely az Isten tenyerén, Budafokon, Budaligeten és Mátra terenyén, Békésbe és Hevesbe, s ki menjen a levesbe.